Sziasztok srácok, és ebben a mai videóban itt lesz velem Zombi! Sziasztok, skacok, hello, sziasztok! Ha meg tudjátok tenni, iratkozzatok fel és lájkoljatok be, nektek csak egy kattintás, nekünk meg sokat ér. És keyboard ezt képezni fogunk. Frendeljetek be engemet, itt a nevem, látszódik, és a barátomat Zombit. És mit csináljunk? Amúgy nagyon sok Rivals és tartalom lesz, de hát írjatok chatre, ha meg van engedve. Ha nem, akkor ne. Ha meg van engedve, akkor igen. És kiviszem a Stage 3-at, kivittem a Stage 3-at, Stage 4. Mondjuk az olyan nagyobb leveles nálam, de 200. csak neki megvan 200. 200. De egyébként én hamarabb kezdtem el játszani, nekem a 2-szörös Game Pass-es speed is megvan, és meghaltam. Mindjárt jövök, de nem felmaradjak. Oké. Én level 197-es vagyok, de nekem megvan az új trail, az 500 millióba kerül, ezért ugye a boostom több. Az megvan. Az millió igen. után. Az igen. Nem tudtam. Az easy. A Supernova megvan. Ja, hát ilyen elég szép. Srácok, Te ott körözöl a kis... Ez nem baj. én itt vagyok az elején, én visszamegyek a World 1-be. Srácok, Képzeljétek el, visszamegyünk. a World 2-be olyan pro, hogy konkrétan emellett a Funkman, Srácok, addig... Funkember ellen köröz. De hogy azért 567 trillió speeden van, talán nem több. 800 trilliód van. 815,25. Zombi, kérlek szépen, addig gyere vissza a World 1-be. Itt is már engem látnak, hogy megyek, hogy milyen gyorsan megyek, meg hogy viszem ki ezeket a cuccokat. Már a Stage 9-nél vagyok, úgyhogy nem estem le. Én ezt már, hát majdnem kivittem. Megyek. Látjátok, hogy... Ja, én Látjátok, fogok, mert mondtad, hogy... Nem, amúgy mondhatod. látjátok itt, hogy már a parkouros, ez nagyon nehéz. Ha kezdők vagytok, akkor az Admin Abuse-on legyetek ott. Lesz arról is live. Azt majd megnézem, hogy kell live-ot csinálni, mert nem tudom. Lesznek live-ok, Steel Abrerot is, lesz Rivals live is, hogy megpróbáljuk elérni a 50 pinstreaket a zombival. Ja, az már tervet. 25. Nekem maximum 30 volt körülbelül egy hónappal ezelőtt. Sikerült egy hacker miatt elbukni, de a Rioton és a katonán átlőtt. Szóval ez nem valami ingyenes exploit. Hát eléggé fededelősített és nem volt kulcsom. Most igazából elkezdenék winstreaket grindolni, és ezért én most gyűjtök is kulcsot. Most igazából Zanának nagyon sok van. Én az 405. Mert a Grenade Launcher gyűjt. Mert az Zanának kell a Grenade Launcher, hogy tudjon trickshotolni, mert kinyitotta, vagyis megvette Robaxért a karambitot, ami nekem is meg lesz várhatóan egy hónap múlva. Ja. Ha bent lesz a déli shopban, de még 2 skintiket kell. Egyébként Zonán 172-es, lehet már 173-as. Nem, még kettes. Én 166-os vagyok. 60! 167. Azaz, tehát eléggé mondhatni. Először azt hallottam, hogy 126. Azt mondtad. Először úgy hallottam. 100, nem, 126-ot hallottam. 2-3 hónappal ezelőtt voltunk maximum. Szóval, ja. A World 1-de 300 milliót kapok. Azért, mert a max 500
500 persze. Ezzel én visszamegyek a World 2-ben, mert az van, hogy kell a 100 millió, mert akkor 15 billiót fogok kapni. Nem tudom, hogy Zolán képernyőjén láttátok-e, de jobb alsó Látják. szó van. 6 óráig. Igen, mert tegnap admin abuse volt. Spoiler alert, igen, vasárnap vesszük fel a videót. De hétfőn fog kikerülni. Közben meg itt vagyok a Stage 14-nél. Közben. Stage 15. Na, ez nagyon nehéz lesz. És már elrontottam. Nem baj. Melyik a stage tudnak? Tudod, Stage 15. Tudod, az a összerakott. Az a nagyon nehéz. Ja, igen. Az előtte lévő az a szárnyas is nehéz, mert... Hát nem annyira nekem már. Szerintem lesz olyan néző, akinek van... Még nem is játszott ezzel amúgy. Van olyan, aki nem is játszott Lesz olyan, ezzel. van olyan is lesz, aki nem játszik vele, olyan is van, akinek mondjuk nagyon kevés speedje van, mondjuk így tudom én 100 millió, és az is lehet, hogy egy sokkal jobb van nálunk. Nem néztem, most is a szerveren van egy lelépett 998 is volt, tehát SX jön. Tehát ugye van a trillió, ugye utána a QA, utána a QI, utána az SX, SP, utána a DC, utána az UDC, és az UD, és UD-n vannak a legjobb playerek. Top 1, top speedből, Aurei 6600, 1,3 UD speedje van. Srácok, én közben itt vagyok a Stage 4-nél a World 2-be. Nézzük, hogy... És elrontottam. Megyek meg... Stage 4-nél találkozunk a Stage 4 előtt, jó? Oké. Itt vagyok, szia amúgy. Ilyet nem szabad énekelni, mert ez copyrightos. Ja. Eljöttem? Aha, én is itt vagyok. Most kacok, nézzétek, Zalán, várj meg itt, nézzétek meg, hogy kiviszem. Jó, odaugrasz először. Most nem tudtam. Ja, odaugrasz először. Ja. Most már értem, hát odaugrasz először, nem az elejére. Hát igen. De Zalán látta, hogy már kivittem. Igen, már láttam. Zalán, láttam. ez nem jó, kivitted? Nem. Én is elrontottam, de most már tudom, most már értem, hogy mit mutatta, hogy hova kell dugolni. A Stage 4 előtt itt vagyok a Stage 3-nál, már indulok is olyan fel. Én itt vagyok a 4-nél. Látom. Látlak. Szia. Én megpróbálom. Most megmutatom. Az szép volt. Ja, ez amúgy... Én meg sem tudom csinálni, úgyhogy 200 leveles vagyok. Zombi, te hány leveles vagy? Én 200 leveles vagyok, Zombi, te hányas? 97. De most így gyorsan összegrindolom azt a 100 millió kupát, és akkor 3 billió helyett 15 billiót fogok kapni. De hát te mennyit kapsz most? 3 B-t. 3 B-t. Akkor most mind a ketten 1,5 billiót kapnak. Ugye bár? Ja. Srácok, 60 Zombi, döntjük el, Zombi, hogy legyen a Rivals még ebbe a videóba is. Hogy kettő együtt. Szerintem most ne legyen, most ilyet játszunk. Oké. Kivágom. 67,07 millió kupa. Ja, igen, és ha tudnátok, hogy van Supernova réten. Hát én leültem reggel 8-kor a gép elé. 30 millióval kezdtem. Felmentem hipergyorsan, hát nem, marhára lassan. 150 millióra, abba hagytam. Reggeliztem, utána felmentem 200 millióra.
Utána elmentem rájbölcsözni Zalánnal, és még 2 barátommal. Utána felmentem 300 millióra, utána elmentem, vagyis nem, mert utána még más játszottam, utána felmentem 350 millióra, elmentem ebédelni, felmentem 400 millióra, elmentem más játszani, WC-re, beszélgetni a szüleimmel, nővéremmel, vagy kicsit családi életet is élni. Ez most mindegy. Felmentem 500 millióra. Ez az én kis történetem, ez 5 óra 40 perc alatt lehet megvalósítani. És- 1 óra alatt 70 millió kupát tudsz összeszedni, level 150 és 200 level között. Ez itt tök mindegy, hogy a között hány is vagy. Srácok, közben még azt mondom én nektek el, hogy zombi, amúgy találjuk ki, hogy mi legyen a címe a videónak. Mert a srácok már tudják, mi még nem. Egy jó kis keyboard kép. Hát de valami izgalmas legyen, hogy sok embert felizgatja, hogy meg kell ezt nézni. Hogy ez Majdnem kivittük a World 2-t a keyboard képben. szerint jó, ez jó lesz. Ez valami izgalmas elhelyeztő. Ez És valami nem izgalmas. clickbait, megjegyzem, nem clickbait, mert azt mondtam, hogy majdnem, ugye, 2. De szerintem meg lesz a 15 billió per step, akkor most én gyorsan is felmegyek Én közben 200 visszajöttem a Word. levelre, leribörtölök, gyorsan leribörtölök szerintem, akkor felmegyek megint, és akkor ott már easy-be tudok haladni, mert 15 billió helyett elvileg 20 billiót fogok kapni. Én meg ami közben elég visszajöttem a sok. Word 1-be, és a parkourosnál itt nagyon szenvedek. Jaj, melyik parkúros, ahol fel kell mászni a lépcső Aha. után, vagy... Igen, ez nagyon nehéz, mert nekem volt olyan, hogy egyszerre 4-et átugrottam. Nem a 11-es. A 11-es. Ja, Nem a 9-es. ott állíts be a speededet 240-re. Amúgy én tudok egy levágást az elejétől. Hát azt láttam. Láttam egy levágást. Szerintem mi azt tudjuk, ahogy felmész ott, és kimész jobbra, ott, ahol mászol a létrán, ott ugrasz egyet, és így fel tudsz menni a legtetejére majdnem. Hát amúgy én nem azt, hanem hogy ott ugye ugrasz oda a létrádhoz, várjál srácok, mindjárt nektek is megmutatom, hogy ne legyetek vakon. Mindjárt eljutok megint odáig. Én is elmegyek most gyorsan a World 1-be, mert már csak 22 milliókra. Ezt majd itt megpróbálom valahogy itt kiirányolni. Átmegyek a World 1-be, remélhetőleg egyszer óradó. Srácok, látjátok? Ugye így, itt a létrán följössz, és ide. Itt föl lehet jönni. És itt le tudsz kippelni az egészet. Beleestem! Srácok, láttátok, hogy ott aki nagyon gyorsak, ott a létrán, ahogy ugye ott elkezdődik, ott gyorsan ugye fölpattan az ember, és ott van egy ilyen... Építsd a Stage 11-hez, én is oda építem. Nem, én oda megyek. Most gazdagok vagyunk. Én nagyon közel vagyok most hozzá. A stage Jó, hát 9-ig. Hát teleportálj oda nyugodtan. Amúgy Hát én ide voltáltam. teleportálj Ahol oda. 1000 oda gyere, oda gyere, oda gyere. Hát nem szabad ilyet énekelni, copyrightos. Chill, Ha lett ilyen, akkor chill, kivágom. jó. És jó, inkább oda teleportálok. Na, Zalán. Na srácok, akkor mutatom. Milyen shortcutra gondoltam? Itt följössz, Nekem itt a max speedem 300 ez Zalánnak tud. Zalán, nekem gyere. is amúgy. Én már itt vagyok fönt. Hol? Itt ezen a sorkaton.
Hogy srácok ott, Martin, gyertek oda. Zombi- Erre gondoltam. Zsombi, most mutasd. Oda. Így. Mindjárt mutatom, lehet, hogy nem adom be. Nem adtam be. De Arra gondoltam. én amúgy ezt láttam, ez direkt ide van ép. Én erre gondoltam, várja, hogy lejövök. Hogy ugye itt a létre, és bele, mindegy, visszateleportálok. Nézd, Igen? itt látsz. Igen. Itt a lékránál, itt ugye gyorsan fölmész, és itt a föl. Én amúgy én is akkor láttam meg pont, amikor ott jöttem. Ezt szerintem a játék csinálta, hogy aki ezt észreveszi, az észreveszi. De figyelj, oda megyek és kipróbálom. Költsük a kupát. Hogy nem mozdult meg. Hát igen, mert 2000 is neked... Látod? Én is azt akkor láttam meg. Ez egy ilyen shortcut. Ez jó, ez jó, ez jó. Ezt akkor láttam Ez meg, jó amikor ott shortcut. akartam menni. Ezt amúgy srácok simán megcsináljátok ti is, hogyha gyorsan kattok is. Ki akarjátok ugyanúgy. A 13-as... Jó. Megcsináltam a 13-as. Mit van nehéz beadni, tehát, hogy... Hát nehéz. Én nekem is amúgy lakkom múlik. Na jöhet a stage 15. A nehéz. Szerinted nehéz amúgy. Ember! Visz oda teleportálunk. De jó, visszajönjek. De nem, én megpróbálom kivinni a stage 15-öt. Jó, az úgy, én már ki tudnám szerintem. Hát szerinted én amúgy majdnem ki tudtam. De ne! Az út a végén, hogy annyi előtt. A labirintus te nem tudod. Én azt Nem, tudom, azt nem mert tudom. néztem sok. Hát igen, igazából fejből nagyon nehezen fel tudnám eredetni. Nézd róla a videót. Jó, majd srácok, ti is nézzetek. Meg amúgy, hogyha több mint 150 levelesek, akkor menjetek vissza át a stage 2, vagy a World 2-be, és ott sokkal jobban tud gyűjteni a kupát. Ott az elsőn átmész. Amúgy egy jó tipp, ha megvagytok 120-asak, már akkor is gyertek át, de a World 1-be gyűjtöttek sok kupát. Mert itt nem az a max, hogy 500 per step, amihez 50 000 win kell. Itt van 1000, az 500 000 win, 2000 per step, 3 millió, 5000 per step, 15 millió, és 25 000 per step, 100 millió. Ugye 100 millió kupa, most én arra gyűjtök, Zolánnak most éppen az van. Ja. És ő úgy kap 3 billiót, én úgy kapok 3 billiót, ott a 15 milliós. Ja, az van. De ez csak ugye a 4-szoros miatt van. Ami De jövő ne! azt már köszönöm Zalánnak, hogy please donate a gift nekem 20 robuxot. Ja, és amúgy a please donate-et, nem tudom, hogy tudjátok-e, de a srácok a please donate-et azt elrontják, mert nem 1000 robux. És 1000 robuxnál többet nem tudsz giftelni. De Zalán ez rá minden játéknál is így van. A Rivals-nél próbálsz 5 skin case giftelni, ugye 4 skin case az pont 1000, Igen. ami nem, mert ugye 996, ugye, már 249. Igen. És próbálnál egy ötöket, nem tudsz többet giftelni. Ez videósoknál van, mert szám, ugye nagyon nagy lelkű, szokott giftelni, de egy hónapban többet nem tud giftelni. És ha ez megnyugtat titeket, akkor Roblox Plus-szal, ami havonta 5000 forint, nem 1000-et, hanem 1500-at is tudsz giftelni. Nem 5000 forint. Zombi, az nem 5000 forint, az 5 dollár. Ja. Legalább leáraszták. Nem, az 5 dollár volt, mert ugye dollár az egész. Ez nem magyar. Nem ilyen 5 magyar. dollár körülbelül 2500 forint. Ja. Köbök. Nem vagyok olyan jó matematikus. És amúgy, srácok, szerintem ennyi lett volna az a videó.
Lájkoljatok és iratkozzatok, Látjátok, hogy volt. lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!